Na, sziasztok! Itt vagyok egy újabb videóval, sorsegyes videóval. Most egy blackjacket fogok lekaparni, ugyanezzel az 50-essel. Na, erről a blackjackről azt kell tudni, hogy például a szabályát, hogyha az osztó számnál nagyobb számot talál, ön nyert. Tehát ez azt jelenti, hogy itt a piros, ez az osztószám, és itt körülötte van 4 esélyünk. Ha ez a 4 darab szám nagyobb ennél az osztószámnál, akkor nyertünk. Akkor még azt kell tudni róla, hogy ez egy 200 forintos sorsjegy. Nyereménytáblázata az elég rövid, de én szeretem, mert eddig a legnagyobb nyereményem az 1000 forint volt. Abból 150 000 darab van. Úgyhogy hát most is kb. Az 1000 forintot szeretném megcélozni, de már az is jó, ha visszanyerném az árát. Úgyhogy lássunk hozzá. Na, akkor elkezdem lekaparni. Mondjuk, várját zoom, kicsit a fényviszonyok nem olyan jók. Na, az első szám az a 9-es, hát ez nem nagy. Második szám 6-os, jaj, gyerekek, 4-es, 5-ös. Hát, ezzel nem nyertünk. 20-as. Ez 10 millió. Gyerekek, hát azért